Szerintem nem jó lesz ez így. Muszáj lesz felkötni. Valahogy így. Ez még mindig nőtt, vagy 10-15 centit, még mindig fog nőni. Már éri, már lejjebb van, mint a föld. Lyukot kellene kivágni. Sziasztok! Egy szőlőfajtát szeretnénk nektek bemutatni, és beszélni arról, hogy mi a gond ezzel a fajtával. Nézzétek milyen! Tehát oda teszem a kezem, és itt van. 20, 40, 60, majdnem 80 centi. Hát, ilyesmi nagy, hosszú. Ez az egyik fürt, itt a másik fürt, meg még arra is van még 2. Ez is olyan. Ja, a lényeget meg nem mondom. Ez a fajta rekord. Hát nem azért, hogy bizonyára azért, hogy most ilyen nagy rekordfürtöket is ad. A neve az, hogy a rekord. Ez egy piros, nem túl nagy bogyójó, olyan 8-10 g-os a bogyója, enyhén muskotályos, az íze pedig hasonlít a Wellesséhez. Welles már nagyon sokan ismeritek. És rekordfürtöket képes adni. Ebből már vágtam le, erről is vágtam le, az egyik részét levágtam, mert túl nagy volt, hiszen az helyzet az, hogy most teszem először, még csak, tehát nem szabad túl sokat hagyni rajta. 4 fürtöt hagytam, ott azon az oldalt van 2, meg ezen az oldalt van 2, mind a 4 ilyen. De nem igazán szeretem én ezt a hosszú fajta szőlőket, inkább jobb a szélesebb fajta, azért, mert a széles az egyszerre érik be. Mert felül egy sávba beérik. De viszont amikor hosszú, akkor beérik a felső része, körülbelül ennyi, aztán érik itt lejjebb, a legalja meg a legkésőbb érik be. Tehát ez még már megtörténhet az, hogy ez már túlérett lesz itt felül, az alja meg csak akkor lesz beérve. Mivel ez még csak az első termése, ezért nem tudom, hogy fog viselkedni, így meghagyom, majd meglátom, hogy mi lesz belőle. Na de nem erről akartam beszélni, hanem egy olyan dologról, ami a fóliában nagyon sűrűn felmerül. Mégpedig, gyertek közelebb, nézzétek meg! Látjátok ezt a sok barna kis sapkát? Ez a virágzáskor nem esett le. Itt van. Meg ott van. Látjátok? Tehát ráragadt a sapka. Ez azért, hogy amikor ráragad a sapka, akkor nem porzódik be. Porzatlanul marad. Tehát lényegében ez mag nélküli lesz. Nem mind, de nagyon sok. Tehát a fele majdnem, hogy mag nélküli lesz. Na de mi a gond? Miért? Ez, ha megnézitek, végig tele vagyunk palántákkal. És a palántát minden második nap locsoljuk. Bőségesen kap vizet. És a sok víz párát ad. És mivel zárt térben vagyunk, tehát fólia alatt, nincs hová kimenni a párának, pláne nem este. És sokáig rajta marad a nedvesség, a pára, még a szőlőszemeken is. Ezért a sapka nem hogy rászárad, hanem annyi sok nedvességet vesz fel, hogy nem esik le. Ahhoz, hogy leessen a sapka, szárazabb idő kellene, mint ami itt van bent. Kint nincs vele gond, nincs probléma. Bár kint is előfordulhat, ugyanis ha esik egy nagyobb eső pont virágzás előtt, vagy virágzás közben, amikor elkezd virítani a szőlő, akkor felléphet a pára. Tehát ott felléphet ugyanez a tünet is, hogy a sapka nem esik le róla. De általában nincs vele gond, mert ott levegő mozog, megyen, a nap süt, tehát könnyen felszárad. Benne a fóliában nem. Pláne akkor nem, hogyha tele vagyunk palántákkal is, folyamatosan locsolni kell.
Ha nincs palántátok, csak maga a szőlő, vagy valami olyan más növény, amit nem kell annyi vizet, nem igényel annyi vizet, meg ilyen széles helyen locsolni, ugyanis nem csak közében van palántánk, alatta is palánta van, a másik oldalt is palánta van, ez alatt is palánták vannak, úgyhogy tele vagyunk mindenütt palántával, és mindenütt locsolni kell. Ha szamóca, késről szamóca lenne, közte nem lenne gond. Ez biztos. De így igen. Szóval, hogyha a fólia alatt termeltek szőlőt, akkor valami olyan növényt nézzetek, amit nem kell annyiszor locsolni. Nem minden fajta szőlő reagál így a párára. Nézzétek meg a másikat. Itt vagyunk a Wellesnél. Hát itt is vannak hatalmas fültök, nézzétek. Tehát itt ez is egy ígér. Így. Tehát fültök szépek, nagyok, de nézzétek meg közelebbről. Illit-olott látszik csak, hogy van rajta helyenként ilyen barnás sapka. A többi általában nincs több helyen. Látjátok? Jó formán alig van. Ott van még, vagy 2-3. Itt kész. Viszont a rekordnál tele vagyunk. És olyan fajta, mint a rekord, több is ilyen van belőle ilyen. Ami ennyire reagál a párára. Az egyik ilyen például a szvetjacsok. Az ott van a másik oldalt a fóliába. Évről évre fellép ez a probléma. Tehát folyamatosan rajta marad a sapka. És nekem mindig csak mag nélkülivé válik. A kérdések az, hogy hogyan tudunk rajta segíteni, hogy most megnöveljük a bogyó nagyságát. Hát persze, hogyha locsoljuk, adunk neki egy kis tápanyagot, az valamit növel. Adunk neki egy kis benefitet például, vagy permetezzük benefittel, az valamelyest növeli a bogyó nagyságot. De még mindig kicsi lesz. Leginkább ebben az esetben a gibberellin az, amihez nyúlhatunk. Így meg tudjuk növelni a bogyó nagyságot. Akár még egyszer olyan nagy is lehet. Persze a gibberellin ez egy hormon. Az egy természetes hormon. Hát, hogyha akartok többet megtudni a gibberellinről, majd jelezzétek, legyetek szívesek, és akkor majd erről készítünk egy videót, hogy most mégis mi is ez a gibberellin, mit tud ez a gibberellin, használjuk-e, ne használjuk, káros az egészségre, nem káros az egészségre, vagy mit tudjunk róla. Mert sokan tévhitbe élnek. Hát ez az, amit beszerettem volna nektek elmutatni. Tehát ami fontos, amit ahogy már elmondtam, olyan növényt választhatok alá, szőlő alá, hogyha van helyetek, ami nem igényel sok vizet. Ahol nincs pára, különben fel fog nektek lépni ez a betegség is. Hát, vagyis betegség. Ez nem betegség, ez csak egy ilyen tünet, ami miatt nektek nagy terméskiesésetek lehet. Mert hát nem fog bepozódni, és kicsit lesznek a bogyók. Talán elmondtam mindent ezzel kapcsolatban, úgyhogy ezzel búcsúzok is tőletek. További szép napot nektek, és jó egészséget!